Magyarországon a Zalai dombok között Porszombaton él egy ember, aki egész életét a régi magyar gyümölcsfajták megőrzésének szentelte. Kovács Gyula évtizedek óta olt, ültet és gyűjt, hogy a múlt értékei ne vesszenek el. A Green Connect célja, hogy a jövőben olyan parkokat építsen, ahol a természet nem csak dísz, hanem örökség is. Olyan fák nőjenek majd ezekbe a terekbe, amelyek a tündérkertből származnak, abból a helyből, ahol a Kárpát-medence genetikai sokszínűsége még ma is él. Ezért jöttünk ma ide, hogy megismerjük ezt a világot, és hogy elinduljon egy együttműködés, amely a múlt értékeit a jövő parkjaiba ülteti. Azt hiszem, hogy az összhang nélkül nincs élet. Tehát a földi lét is csak addig fog működni, még ezt a harmóniát teljesen nem romboljuk. Beszéltem arról, hogy tehát ugye most az emberek káros, meg hasznos rovarokról beszélnek. És nem működik. Mert hogyha elpusztítod a károst, elpusztul a hasznos is. És a végén te magad is elpusztulsz. Mert nincs összhang. A fejünkben nincs már összhang. De amikor ott a harmónia, amikor nincs káros és nincs hasznos, hanem ezek együtt vannak és egyensúly van, akkor minden működik. A fának is. Azok a fák, amit folyamatosan minden tavasszal csonkra vágnak, él 10-15-20 évig és elpusztul. Az a fa, ami rábízunk a teremtőre, mert ne gondoljuk, hogy mi többet tudunk, mint a teremtő. Körülbelül 80 éve, hogy intenzívé vált a növényvédelem. Tehát a legszuperebb vegyszereket bocsátják ránk. 80 év alatt, ha belegondolunk, logikusan ki kellett volna már írtani az összes ember által károsnak vélt rovart és kórokozót. Ezzel szemben sikerült kiírtani? Nem sikerült. Több lett, mint valaha volt? Több lett. Nagyobb problémákat okoz? Igen, nagyobb problémákat okoz. Akkor valaki hazudik. A fa az pontosan tudja, hogy kell neki nőni, és egyetlen fölösleges ág nincs rajta. És ha ezt hagyjuk, akkor minden működik. Bizonyítani tudom, hogy 1000 évvel ezelőtt már az őseink tudtak oltani. Fajtáink voltak. És a fajtát akkor nevezi egy fajtát, mondjuk sóskörtének vagy sózókörtének, hogyha az már genetikailag azonos. Amíg nem az volt, addig vadkörte vackor volt, és ez egy gyűjtőnév volt. És hogy mennyire gazdagok vagyunk, volt ezekbe a gyűjteményükbe, itt a medesi határba, például körtéből csak több mint 1300 fajta van. Nincs a világon egyetlen ország, ami ezt a gazdagságot elmondhatja magáról. Almából 1100. Lehetősége van az embernek a rosszra, lehetősége van a jóra is. Én az elmúlt évtizedekben azt tapasztaltam, hogy az emberek döntő többsége alapvetően jó. Jót akar, jó szándékú. És azt hiszem, az a baj, hogy hiányzik belőlünk az az önbizalom, mert hát aki ezt az egészet elkezdi, az egyedül van. Az egyedül is fog maradni. Amikor a legnagyobb sötétség van, akkor gyújtsatok tüzeket. Gyújtsatok tüzeket a rónákon, és gyújtsatok tüzeket a béceken. És amikor elegendő lesz a tűz, és bevilágítja a Kárpát-medencét, akkor jön el a béke, a jólét a Kárpát-medencére. Na most azóta is ezt évszázadokon keresztül tüzeket gyújtott a magyarság szerte a Kárpát-medencébe. Jó magam is, néha egy nagy autófát összehordtunk barátainkkal. De ez a tűz, ez másnap reggelre mindig elhamvadt. De ha magadba gyűjtod be ezt a tüzet,
És ha sok-sok ember a Kárpát-medencében ezt a tüzet magába keresi, akkor azt gondolom, hogy van remény. Cselekedni kell. Tehát a beszéd ideje lejárt. Tehát, hogyha ezt nem csináljuk. De én azt látom, hogy nincs ezzel probléma. Mert úgyis lesznek emberek, akik csak beszélni fognak, és vannak, akik nem beszélnek, hanem cselekednek. És én azt látom, hogy nagyon sok ember igenis cselekszik, és jót cselekszik, és jól csinálja. Ezek nem klónokon vannak oltva. Ezek vadalmára, vadkörtére, vadcseresznyére, sorolhatnám, valagonyára vannak oltva. Nem metszük. Azt tartják, tehát hogyha ennek a fának most szépen kiásnánk aprólékosan, akkor valószínű, hogy legalább olyan mélyen van a gyökere, mint amilyen magas a koronája. Tehát amikor 2 hónapig nincs eső, megtalálja a vizet. Akkor is. Nem használok vegyszert. Tehát itt vannak a károsnak mondott rovarok például. Itt vannak. De itt van mellette, hogyha itt van a levéltető, itt van a katica, itt van a kérész, itt van a cinege, tele van madárodúva mindennel az egész. És mindenkinek jut, és mindenkinek marad. Tehát nem egy szelektív résznek az elpusztítására kellene törekednünk, hanem a harmóniára kellene, az egyensúlyra kellene törekednünk. Iskolák, gyerekek jöttek, beoltották a saját fáját. Tehát mindenki oltott egy fát. Tehát innét, aki eljött ide, az senki nem mehetett el, hogy legalább egy fával, egy beoltott fával ne távozott volna, vagy sok esetben én összegyűjtöttem, ráírta a nevét, és akkor én ott pátyolgattam fóliába, hogy jó legyen, és akkor utána 1-2 hónap múlva a kis leveles konténeres edénybe ezt a kis leveles fáját megkapta. Melyik a gyümölcs a legjobb? Nyilván, ami mindig terem, ami hosszú ideig terem, ami ellenáll azért bizonyos mértékig mégiscsak a különböző kórokozóknak, károsítóknak. Jó az íze, jó a tárolhatósága, jó lehet például aszalni, és sorolhatnám. És hát itt van. És ezt az őseink odaadták nekünk. Ezt az őseink hátrahagyták nekünk, és amit ők mondjuk egy évezred alatt nekünk megőriztek, mi ezt gyakorlatilag 50 év alatt elpusztítottuk. És szülők állítanak meg, mesélik, hogy közben a gyerek elment. Egyik Angliába, a másik Pesten, Isten tudja hova került. Elvitte az élet. De amikor néha-néha hazajön, akkor először megnézi a kertbe a fáját, és utána megnézi, hogy mi van az öregekkel. Tehát egy biztos pont. Tehát ez nem csak egy fáról van szó. Ez tehát sokkal többről van szó. Én mindig azt mondom, szerintem, amikor az Isten a gyümölcsfoltást ránk bízta, akkor a teremtésből adott egy szeletet. És ha méltónk lennénk rá, lehet, hogy még többet is ránk bízott volna, de hát látjuk, hogy már erre is méltatlanok vagy. Vissza kell térni a régihez, és mindenbe visszatérni. Ami nem azt jelenti, hogy fönnmaradunk a fán. Hiszen ezt látom a pálinkában, látom az ecetben, meg minden egyébben, hogy ott a fejlődés. És a technológiát azt igenis alkalmazni kell, ameddig lehet. De csak addig. Ezek egyszerű dolgok. A pálinka főzéstől kezdve, én látom, hogy a régi idők zuppálinka főzői, akik ezeket a különböző dolgokat nekem annak idején elmondták, és most nem úgy csináljuk. Pedig ezek annyira egyszerű dolgok, annyira egyszerű, hogy nem is értjük, mert egyszerűen annyira egyszerű, hogy ez már nem érthető az emberek. Tulajdonképpen, hogyha ezt a bonyolult dolgokat lesöpörjük róla, akkor minden működik. A nap végére már nem csak fákat láttunk, hanem egy életművet, amit kevesen ismernek, de mindannyian részei vagyunk. A tündérkert nem csupán egy hely, hanem egy emlékeztető arra, hogy a természethez való viszonyunkon múlik minden. Amit ma megtartunk, az holnap is élni fog, és amit ma elhanyagolunk, azt talán már nem tudjuk visszahozni. Ez az együttműködés nem csak a fákról szól, hanem arról, hogy megértsük, a jövőt nem lehet újra tervezni, csak elültetni.
ma.